Bocsássatok meg. És sziasztok! Nagyon rég volt már, hogy itt voltam veletek. Én legalábbis úgy érzem, mint hogy legalább 1000 év telt volna el. Rész vagyok a Csillagok királynő, és üdvözöllek titeket ma délutáni végigjátszásunkba. Remélem, hogy mindenkinek nagyon szép napja van, vagy volt, vagy lesz. És igazából nem is húznám tovább nagyon a szót, hanem bele is vágnék. Annyit azért még elmondok, amíg tölt a játék, hogy túl vagyok egy költözésen. Nagyon aggódtam amiatt, hogy a felszerelés ezt nem éli túl, de túléltem minden, úgyhogy azt kell mondjam, hogy már lenyugodtam. Minden happy konfetti, és már emlékszem is, hogy mi volt itt a sztori. Most fogunk szétválni és kutatni. Can I get you a seat? Persze. Are you some kind of waitress? What do you want? Leginkább az, hogy ne vágj ilyen arcot mindig, mint aki egy Victoria's Secret modellje. What do you mean, what do I want? I just came here to check up on you guys. Oké, van még egy safe. Úgy látom, hogy ez egy újabb puzzle room. So, this is the lunch. A bar, a sofa, and 3 ladies. Akkor ez egy nightclub. I feel like I'm in the VIP room. Can I get you a drink? Persze, töményet rázott, nem keverve, sok jégkel. You better not be underage. I turned 21 just the other day. Hát, valószínű napot már nem nézel ki annyira. I see. Well, I guess we could probably have a drink or two then. Unfortunately, as much fun as it sounds like, I don't think it's a very good idea. Why not? This isn't really a good time to be getting wasted. Really? It seems like this sort of thing is exactly what makes people want to drink in the first place. You've got a point. Sigma? I'm just kidding. Okay. Besides, I've got a headache. Drinking is probably not the best plan. It hasn't gone away yet? Well, it was fine for a while, but now I guess the bastard's back. Are you alright? Yeah, I'm sure if I just leave it alone, it will go away in a bit. That's how it went before, anyway. Has this been happening to anyone else? What? The headaches? Now that you mention it, yeah, I did get one a bit ago. I feel fine now, though. What about you? You know, I think I did have a bit of a headache earlier. Not me. No headaches here. Well, What? it's hard to explain. I just feel kind of weird. Your head feels weird? No. My body feels weird. Like my whole body. Do you feel kind of numb? I think I got the same thing. It's kind of like when you fall asleep on top of one of your arms. And then when you wake up, that arm kind of feels like it's not really yours anymore. It's not just my arm though. My whole body feels kind of numb and foreign. I don't know. I guess it's kind of like that, but... Oh, if that's what you're talking about, then yeah, I know what you mean. Really? It's kind of like my body isn't really mine. I'm sort of floating. Like that? Yeah, exactly. Maybe it's because of the anesthetic gas. The what now? It might have looked like white smoke. The stuff they used when they abducted you. Ah, yeah, right. It seems like we were unconscious for a long time, so it must have been pretty powerful stuff.
You think it might be some kind of side effect? Well, it could be a side effect, or it could be that it just hasn't worn off completely yet. Whatever. That's not important. Right now we need to figure out how to get out of here. Alright, I'll go have a look somewhere else then. You guys going to stick around here? Yeah. Haven't really taken a good look at everything yet. Okay, catch you later then. I waved goodbye and headed toward the exit. Where to next? Menjünk az infirmariba, ott még nem voltunk. Szóval itt volt a lunch, és lementünk az infirmariba. Infirmary. Amúgy ez olyan, mint egy börtön. Az egész hely olyan, mint egy börtön. Ilyet is néni. Meg hát összefoglalva eddig akkor annyit tudunk a Luna által, hogy amit használtak rajtunk az autónkba, amikor csak beültünk, akkor az egy altatógáz volt, és elég erőteljesnek kellett lennie ahhoz, hogy kiüssön minket, és még mindig úgy éreztük órákkal később is, mint akin kb. Áthajtott egy kamion és egy úthenger kombinációja. Mint a testünk nem a miénk lenne, erősen fáj a fejünk. A csapatban nem mindenki érez így. Az érzés meg vagy a testük kb. Nem az övéjük, de nem mindenkinek fáj a feje, például Klavennek nem. És eddig elég érdekes ez a szituáció. Na hát. So. This is the infirmary, huh? Oh, Sigma. Alice. Tárló fajzat. What's up with your face? You look like you just saw a roach. Are you still angry? Of course. I'm teetering on the brink of the abyss thanks to you. I didn't have a choice. I'm just trying to get out of here like we all are. And that's enough to justify screwing someone else over? That's not what I meant, and you know it. If I'd known for sure that you were going to choose Ally, then I would have chosen Ally too. Easy for you to say that now. What? Am I such a horrible person for wanting to get out of here? I have to get out of here. There's so many things I still want to do. Like what? Well, let's see. I want to wear lots of gorgeous clothes. I want to eat tons of delicious food and fall in love. What an idiot. Excuse me? And I was going to take your side, but after that load of horse shit, you're on your own. Ugh. Look. Let me try this again. I'm frustrated, but there really is something important I have to do. Which is? Avenge my father's murder. That's what I have to do. What happened to him? Could you elaborate on that? No, I couldn't. This isn't the kind of thing I should be telling people I don't even know. Okay then, keep your secret. Fine. Just tell me one thing. Does your father's murder have anything to do with us being trapped here? I have no idea. As to why you're here, your guess is as good as mine. But it's possible that his death is connected to my abduction. Meaning? I was on their trail. I was tracking down the people who killed him. How close were you? I can't say, but it's possible that I was getting close enough that they decided something had to be done with me. Are you a detective? Well, I wouldn't really say I'm a detective. Not a bad guess, though. Why are you guys looking at me like that? Well, I mean, you don't really have the detective outlook. I didn't say I was a detective. Then what are you? No. Oh, sorry. CIA? Ezt kérdezte még. A Sigma. Fine, well, whatever you are, you don't look like one. That's fine.
In my line of work, the less I look like what I am, the better. Better I keep him guessing. Hey, what's the deal with you and Clover? What's she got to do with anything? Well, you know each other, right? I was thinking maybe you were related or worked together or something. No. She has nothing to do with my work. She's just a friend that I met somewhere. Where? Somewhere. In the middle of a desert. A desert. Yes. Aha, tehát ő az a nőcike, akivel a Zero Escape 999-ban találkoztunk. Ez konfirmálja ezt. És Clover találkozott ezzel a picsával, de akkor az azt jelenti, hogy az is, aki Cloverrel együtt volt. Tehát a Junpei is találkozott vele, a Seven is találkozott vele. Ez egy érdekes szituáció. Ugye nem fogok mindent mindig összefoglalni, de én úgy vezetem ezt a játékstreamet is, hogy azért pár percenként megállok összefoglalót tartani. Annyi a lényeg, hogy különböző helyiségeket kutatunk most fel, amihez elérést nyertünk. Ugye az előző stream végén történt ez, és a lunchba voltunk, ami gyakorlatilag egy bár. És most átjöttünk az infirmeribe, ahol Alice van, Ten, meg ez a dió. És Alice-re eléggé haragszunk, hogy miért arra ott van az előző streamnek a vodja, amit YouTube-on elértek. És hát az Alice tett egy olyan dolgot, ami miatt eléggé pikkel rá Sigma, akivel mi vagyunk. És hát ennek következményeképp Sigma azért volt olyan mérges vele szembe, ugye Alice-szel szembe. És most kiderült, hogy Alice-nek megölték az apját, és ő igazából az elkövetők után nyomozott, amikor elkapták, és valószínűleg azért kapták elő szerintem, mert elég közel járt a megfejtéshez, hogy vajon ki ölte meg az ő apját. És Alice az elég furcsán viselkedik én szerintem, hogyha Cloverről van szó. Mert ezek szerint ők találkoztak a sivatagban, ami az előző játéknak a vége volt. Ott ugye annyit látunk, hogy stoppol a kisasszony, de azt nem láttuk, hogy pontosan kicsoda. Vagy hogy mi a neve. Úgyhogy ez azért érdekes. És hát az is, hogy Alice az eddig egy igazán érdekes és fura személyiség, nem igazán lehet róla sokat tudni. But that's an awfully long story. Wait, hold on. Why am I the only person getting the 3rd degree? That doesn't seem fair to me. How about you guys give up a little personal information too? Ó, osztom meg veled információt? Te akkor inkább. What about no? Bocsánat, fogom folytatni, csak közben adok infót valakinek, akit esetleg érdekelhet még a stream. Na, most, hogy ezzel meg vagyok, bocsánat a kicsi intermezzóért itt a háttérbe, már folytatjuk is tovább a sztorit. We'll start with you, Tenmyoji. Who are you? Just a garbage collector. Szemétszedő, szemetes. Any ties to Zero? None. What's your relationship with Quark? You two know each other, right? Do I have to answer that? Well, if you really don't want to, it's not like I can force you. No, but
I apologize, but I don't have anything to say about that subject. I mean, it's not like you told us everything either. I see. Very well then. Dio, it's your turn. What's your profession? Well, you're probably gonna think I'm full of shit, but I'm a circus ringleader. Aha. Cirkuszban barangmester. Ringleader. You're kidding. Nope. I'm the real deal. I lead a company of about 50 people. We travel all over the world. It was my grandfather's grandfather who founded it, but my father died at a young age. I'm a 5th generation ringleader. My old man was a trapeze artist. Aha, trapézartista. He tried to do this quadruple flip and missed. Well, I guess he wasn't really young. He was about 40. Still, he was pretty reckless for a guy that age. Always talking about how he couldn't let the kids show him up. Guess he just took it too far. I see. You lost your father too then. Yeah. Shit. Guess I got a little sappy there. Ó, Anyway, point is, I don't have any damn idea how I'm connected to Zero. egyébként nem tudom, mennyire figyelitek, vagy mennyire van alapotok, de szerintem sokkal jobb itt a szinkronhang egy karakterekhez illően is, mint az előző játékban. Sokkal inkább a karakterekhez illik a hangjuk. Az arcmimika nem minden mértékben, vagy a testtartás, de tetszik, hogy mondjuk a hangjukban érezhető a meglepődöttség, a félelem, vagy épp a szomorúság, mint itt a Diónál is. Nekem ez egy apró dolog, de nagyon sokat számít, főleg egy olyan játéknál, ami ugye nem full dinamikus, de azért valamelyest át kell, hogy ugye adják a karakternek az érzését, és nekem ez egy nagyon-nagyon jó pont. Nagyon jó a voice acting, nagyon jók a hangok. Hát a karakterek modelljét is kezdem el megszokni, a design az abszolút jó, de nagyon fura nekem még mindig, hogy ilyen 3D-s a karaktereknek a modellje, nem ilyen 2D-s. Nagyon fura. De érdekes. Legalább ilyet is látok. I got grabbed on the last night of one of our tour stops. I'd gone out to a couple bars and gotten shit-faced. On my way back to the caravan, this black van pulls up. Somebody grabs me and throws me inside. Before I can even get a look at them, they hit me with that gas and I'm out like a light. Next thing I know, I'm waking up in the AB room. Anyway, enough about me. You still haven't heard your story, Sigma. Who are you? I told you guys the first time we met. Don't you remember? I was on my way home from school, and when I got into my car, this white gas started pouring out of everywhere. Ehhez én adnék egy azonnali kiegészítést, mielőtt valaki félreérti. Oh, hello, Sada! Szia! Mi újság? Oh, thank you. Nagyon édes vagy. Figyelj, nekem nincs virágom, de adok neked egy csillagot, jó? Adok egyet Moonnak is, majd üzend meg neki, meg üdvözlöm, adok neki is egy csillagot. Szépet. Nagyon szépen világít este, és soha nem múlik el, soha nem alszik ki a fénye. Ilyen everlasting. Köszi! Meg mesélj, Mizu, hogy vagy? Vagy hogy vagytok? Addig adok egy kiegészítést ehhez az iskolás dologhoz, amit most láttok a képernyőn. A Sigma magáról mesél, és a Sigma az nem diák, ő egy iskolai dolgozó volt, hogyha jól vettem ki, akkor egy tanár, aki épp dolgozatokat akart javítani, csak otthon bedöglött a gépe, ezért a suli gépen kellett megoldania. És amikor ment haza az iskolából, akkor kapta el Zero. Doing good. We'll be visiting Moon on Friday. Az tök jó, mert az igazából 2-3 nap, sőt 3. Teljesen jó. Gondolom, hogy akkor nagyon várod.
Hát igen, egyébként. Mondasz valamit a Valentin nappal. Készültél valami különlegességgel, meg akarod-e osztani, vagy nem, nem baj, ha nem. Vannak most nagyon jó akciók, amennyire megfigyeltem, most mindenhonnan ömlik egyébként a Valentin nap. I miss her so much. Szegény. Nyugi, nem sokára láthatod, és akkor jó lesz. I was bought her gift. Na, tök jó, örülni fog neki. Szerintem mindentől is, amit tőled kap. Szerintem ő is készült valamivel, őt ismerve, fú. Majd vigyél egy nagy hátizsákot, én szerintem. Az a legjobb, amit tenni lehet, de Róval együtt vitt. She's already happy that I am visiting. Ó, igen. Drágák vagytok, nagyon örülök nektek. Meg hogy ennyire kis lelkes ő is. Kell is egyébként. She said she will jump. She will jump when she sees me. Aha. Akkor teljesülni fog a Fly me to the moon. But. Ahogy én veszem ki. Fú. Hát. Tényleg örülök nektek meg, hogy benne vagytok a Valentin napi hangulatba is. Azt kell mondjam, hogy egyébként tényleg tök jó. Ilyen kis különleges napnak mondható. I will be meeting up with her at her school, then sleepover. Na hát az a legjobb, amikor ott is alszk az ember. Ezek a kis kikapcsolódások kellnek szerintem az életbe, mert fel is töltenek, meg ilyen kis plusz napokon lehet valami extra gesztust tenni, valamivel meglepni, és az így okot ad rá. I never had a Valentine's Day when I actually had someone I loved. Usually Valentine's Day I spent at the pub. Igen, emlékszem arra, amit legutóbb meséltél, hát az elég szomorú volt. Hogy így itt áll meg hasonló. De figyelj, megértem, és nem is akarom ezt felhánytorgatni, csak így megemlítem, hogy emlékszek rá. De egyébként annak is örülök tényleg, hogy te megtaláltad úgymond azt, aki így a szíved választatja. Megvan úgymond a Valentin. Meg tényleg tökre azt látom, hogy teszel bele föltetésre, ez hidd el, hogy nagyon beszédes és nagyon sokat jelent annak, aki tényleg veled úgymond azonos intellektuális szinten van. Úgyhogy így tovább, Szoda. Meg Bunak is szurkolok. Nagyon-nagyon. Valamelyik nap láttam sarlóholdat, egyébként gondoltam akkor rá. De az nem most volt sajnos. Tetszik ez a kis egész? Na, bocsánat. Are you some kind of doctor? Köszönöm szépen a streamet, ne aggódjatok. No, I'm still working on my degree. Hogy doktor szeretnék lenni? Hát egyszer igen. I also have that extra. Hát azon áthajtott egy kamion, úgy látom. A kis egeren. Tetszik. Tudok mindkettővel azonosulni, főleg amikor dolgozom. I'm shooting for a PhD, but I'm not quite there yet. I guess you've been working on that for quite a while, huh? Yeah, I guess I have. Can you think of anything that might connect you to any of this? Believe me, I've thought about it, but I just keep drawing a blank. What about Zero? No idea. Do any of the people here look familiar to you? No, you're all strangers. Well, I guess I can really say for sure about Kay, since I haven't seen his face. I suppose it's possible he's someone I know. Just who is he anyway? Sierra Mullion. Igen, ez visual novel. Ez kérlek szépen
az Hero Escape játéksorozatnak a második része, a Virtue's Last Reward. Az előzőt már kijátszottuk fel a Youtube-on is, hogyha esetleg meg szeretnéd tekinteni az előzményeket, akkor online megtalálod. Kommentelhetsz is alá nyugodtan, ha szeretnél. És egyébként nagyon-nagyon érdekes. Most tartunk talán a negyedénél a történetnek, de őszintén nem ismerem ezt a játéksorozatot. Először vakon játszom, úgyhogy semmi nyomom nincs, hogy ez milyen sztorit bontakoztat ki, de nagyon tömören arról szól, hogyha esetleg nagyon nem ismernéd, így spoilermentesen, hogy elrabolnak több embert, és beledobnak egy ilyen pszichológiai játékba, ahol ki kell jutnunk egy összetett szobarendszerből. De nem elég csak kijutnunk, hanem a játékvezető, aki egy nem normális fajzat, az különféle nehézségeket talál ki nekünk, tehát hogy el kell árulnunk egymást, meg élet-halál játszmák is vannak, úgyhogy elég érdekes ez a fajta visual novel. Nekem ez az egyik fő kategóriám, amit így viszek a csatornán belül, de unblock 3-on vagyunk, Maszeg meg Okami. Okami a majom király, ő szokott lenni a fővezér, Maszeg barátom a idők ura. Ő szerintem most még nincs itt, hanem valamelyik zsebdimenziójába tölti az idejét. Én meg itt vagyok angyalként és őrzöm a terepet, meg a teret. Lehet majd ránézek, bár nem tudom, nekem egy kicsit fura. Hát a grafikában az. Nekem nagyon meglepő volt, mert az első játéka, az Hero Escape 9 Hours, 9 Persons, 9 Doors, az rendesen 2D-ben van megcsinálva. Itt meg full 3D, picit így a modellek is, meg a háttér. Nekem nagyon nagy váltás volt, és még máig nem tudom megszokni egyébként, de egyébként nem rossz. Csak néha, amikor mondanak valami nagyon dramatikusat, akkor nem feltétlen illik az adott, vagy nem minden karakternek a test tartása illik ahhoz, amit mond. Elóvolom. Bocs az autómod miatt, de biztonságjuk van, csak ennek bekapcsol. This is my favorite. Ja igen, a virágos, az nagyon aranyos, amúgy tényleg. Az tisztára te vagy. This is that shitty 3D thing. Hát igen. Tényleg ez a furcsa 3D-s megoldás. Amúgy szerintem is egy picit shitty. Nem fogok hazudni, se köntött felezni. Jaj, ez nem virágos? Jaj, látom, bocs. Én távolról láttam a képernyőt, megváltozott picit a setup sorrend, tudod? De látom, ez dohányzik, semmi baj. Előfordul ilyen. Until that amnesia clears up, I don't think we've got any way of knowing. Oh, come on. You know he's full of shit. You still don't believe him? Of course not. Okay, well, Kay is a bit of a mystery, but what about some of the others? Clover, for instance. What does she do? I think she's a student. At night she's a waitress or a bartender or something. What about Quark? Well, I guess he probably doesn't really have a job. He's still in elementary school, right? Amúgy ahhoz a cigizős egér emojihoz, amit Szada küldött. Smoke weed every day. Reakció. Why is that funny? It's nothing. Aha. Just forget about it. Ezt a csávót nem annyira bírom, picit ilyen fásult öregennel. Hát legalább hitelesek karaktere. Yeah, you're right. Boy his age would be in elementary school. You really don't know much, do you? About Quark, I mean. Well, if it makes you feel better, sure. It's my need to chill emote. Hát, megértem, kell olyan is. Meg jó, hogy van neked. Az is igaz, hogy a visual novel sosem volt az én műfajom. Valószínűleg azért, mert habár szeretem az izgalmas történeteket, de
20-30 vagy több órát olvasni egyhuzamban egy kicsit sok. Egyébként igen, látom benne a rációt, amit mondasz, van, akinek ez fárasztó, vagy egyenesen unalmas, és akkor lehet olvas más, vagy játszik akciódúsabb játékkal esetleg, ahol ugye még csak olvasni se kell feltétlen. De mondjuk, hogyha megnézed, hogy ír egy mondatot, max pedig 3 vagy 4, ami egy ilyen szövegdobozba befér, azért nem olyan rossz. Meg hogyha van mentési opciód, akkor végül is te szabályozod, hogy mennyit olvasol. Szóval abba egyébként nem feltétlen rossz. Max összesítve lehet egy kicsit nehéz így észbe tartani az információt, meg talán valamit a visual novellel szembe tudok állítani és mondani, hogy elveszhet információ, ha nem jegyzed meg, vagy nem jegyzed le. És hiába tudok itt a görgővel én is visszanézni, tehát itt görgethetnék órákig, de picit a történetnek a követhetősége is más, mintha én mondjuk teszem fel egy könyvet olvasnék, ahol ugye nagyjából tudom, hogy a sztori melyik oldalán van az a jelenet, ami nekem tetszett, beszamárfülezem ilyesmi. Úgyhogy meg tudom érteni, hogy van, akinek mondjuk nem a visual novel lesz a műfaja. Meg hát én azt vettem észre, hogy nem is játsszák olyan nagyon sokan. Tényleg egy picit ilyen Nietzsche kategória. Én azért szeretem, mert streamelni őszintén nem nehéz, nem egy erőforrás igényes játék. Olvasni lehet, fordítást is gyakorolni vele, hogyha valaki azt szeretne. Meg én nagyon szeretem, mert ő sztoriorientált, és vannak benne döntési lehetőségek. Tehát nem csak az van mondjuk jobb esetben, mint ugye a régebbi lineáris verzióknál, hogy tessék, van egy sztori, ami tényleg 30-40 vagy akár 60 óra is, kattintsd végig, nem csinálsz semmit, mert csak végig kattintod a sztorit és csak nézed, hanem ahogy döntesz, úgy vannak további leágazások, és kapsz valamilyen endinget, és akkor már én legalábbis úgy érzem, hogy van miért játszanom, mert megismerem több oldalról a sztorit. És tetszik, hogy nem egysíkú. Ez az Zero Escape amúgy pláne nem, de még ismerkedem vele. Én nem mondanám bátran, hogy ajánlom-e vagy se. Például, amiben belekóstoltam inkább, és még így is bátrabban ajánlom, az a Grizzly széria, hogyha esetleg el akarod kezdeni valahol. Vagy akár, hát, most a Nekópara jutott még eszembe, de hát azt hagyjuk, azt tényleg olyan, hogy végig kattintod inkább. Na, olvasom, amit írtál. Vannak opciók, csak nekem nincs hozzá türelmem. Egy másik csatornán néztem meg ügyvédes visual novel, de 2-3 óra után elvesztettem a fonalat. Tudom, hogy melyikről van szó, de szerint nem fog eszembe jutni, de nekem az volt a legelső, amit láttam, vagy így elsők közt online flash játékként, és amúgy az nekem is unalmas volt. Úgyhogy azt mondjuk nekem se nyert el a tetszésem. Főként amikor válaszolgatni kellett és visszaemlékezni több órákkal ezelőtti infomorzsákra, igen, azt mondjuk megértem. Az amúgy nekem is nehézséget okoz néha így visszaemlékezni, mi a fasz történt, mi? De igen, Ész Attorni volt a neve. Igen. Bocs, Attorni. Igen, fú. Biztos valakinek nagyon bejön, és bocs, ha valakinek bejön, nekem akkora lapos sztoria van, én nem bírtam elkezdeni. Elkezdtem, vittem belőle 10 percet, 10 perc után leraktam, csak akkor még nem volt Steam fiókom se, hanem csak így fenn volt valahol flash játékként, és flashbe vittem. És fú, nem ragadott meg. De lehet azért is, mert fiatalabb voltam, meg láttam volna talán nyitottabb is, de abból az impressionből, ami volt, hogyha meglátom, inkább tudatosan kerülöm. Egyébként valamikor elém dobta a Steam, de úgy voltam vele, hogy az Ace Attorney-t hagyjuk. De nem tudom, Szada, te végigjátszottad a sztorit? Tudsz esetleg róla mesélni, hogy miért lehet jó? Fú, még mi lehetett a... Mi
Mi lehetett az a visual novel, amit én játszottam, és azt mondanám, hogy nem volt annyira jó? Hát lássuk csak. Talán nekem a Nekópara egy kicsit ilyen meh. Nagyon-nagyon jó benne a grafika, de nagyon egységű a sztori, végig kattintós, lineáris. Nincsenek benne döntési lehetőségek, és nem tudok lehetőségeket végigpörgetni, és nekem az kell, hogy motiváljon arra. Kell, hogy legyen egy ilyen motivációm, hogy én játszok vele. Ha nincsenek döntési lehetőségeim, vagy nem ragad meg maga a sztori, akkor ez a kettő, ha nincs meg együtt, már offos. Nekópara nekem azért mondjuk ilyen meh. Amíg Japánt lehet vele gyakorolni. Didn't finish it, but I played it a good chunk. I just find it really interesting, to be honest. Azért tartod érdekesnek, mert hogy ügyvédes témában nem igazán vannak visual novelek, és emiatt mondjuk egyedi a saját kategóriájában, vagy mert ilyen érdekes sztoria van, amit én mondjuk nem láttam, mert csak 10 percet vittem belőle. Moon sends you a star. Köszi, nagyon drága. Puszikálom. Well, I know a little about Luna. I got her talking when we were in the infirmary. She says she's got some sort of medical license or something. Körül valami ápoló lehet. It's both. Story is interesting and I like the way they did the investigation. Lehet az investigation résznek utána nézek, de csak azért, mert a mechanika érdekel. Mögötte, hogyan működik, mennyire számít egyedinek. Maga a történet nem volt rossz, bár igaz, az első 2-3 ügy mondjuk erősen felvezető. Tehát akkor mondjuk nem egy nagy példaügyet boncolgat, ha jól értem, hanem mondjuk úgy 2-3-at, ami úgy felvezeti a sztorit. Lehet, hogy akkor utána indul be, nem? De mondjuk engem az se feltétlen kötne le. Nem fikázni akarom amúgy a játékot tényleg, csak hogyha én számomra nagyon elhúzódó valaminek a felvezetése, akkor engem az onnantól elveszít, mert nehezen ragad meg. Nekem ugye az első ilyen rövidebb vonal számít egy játéknál. Első percek, első néhány óra. Ha az első pár órában úgy nem igazán köt le, akkor nem biztos, hogy fogom folytatni. Úgyhogy én ezt is nézem, amikor választok. Amellett, hogy elolvasom a leírást, nézek róla véleményeket. Ha ugyanakkor nem bánok minimális spoilert, és akkor ugye YouTube-on nézek végigjátszásokat róla, hogy tényleg kiadjak-e rá annyit, amennyit. Mert nem feltétlen költeném mész nélkül a pénzem. De ha valami megéri, akkor miért ne? Például, amit még nagyon szeretek, igaz, ez picit ilyen slice of life kategória. If My Heart Had Wings, ez a neve, ezt a Front Wing fejlesztette. És szerintem nagyon aranyos. Szép története van, meg jók benne a zenék is. De a grizai az akciódúsabb, és több a leágazás is, hogyha valaki hasonló, mint én, és szereti így a lehetőségeket végigmérni. Felfogható ilyen háttérepizódként a karakterek motivációi csak utána kerülnek fókuszba, legalábbis nekem így tűnt. Értem. She's a nurse? It could mean she's a doctor. I don't know, she didn't say. Just going by how she looks, though, I'd guess nurse. That leaves us with Phi. She's the most mysterious to me. What does a girl like that do? You've been around her the most, Sigma. Hát tény, hogy Sigma volt ezzel a Phi legtöbbet, de elég érdekes figura. She told you anything? Look, I just don't know, alright? It's just kind of there. Like, I looked at you,
And some part of my brain just said, that's Sigma. No, nothing in particular. Mikor jelent meg? Régi játék. Azt tudom neked mondani. Felből nem tudom, de mindjárt megnézem neked. Azt mondja, hogy Zero Escape VLR Release date 2012. február 16. Ez egy 2012-es őskület. Tehát 13 éves. Tök jól tartja magát. Jó. Hát, remélem meg tudtam válaszolni. Akkor azért ilyen érdekes a karaktergrafikája. Jó, hello! Szia, Tancsona! Igen, azért ilyen érdekes. Szerintem is érdekes. Egyébként úgy néz, hogy ez az Zero Escape széria a későbbi Danganronpa játékoknak kb. A prototípusa megelődje. Ő kb. Ilyen grandmother szinten van. You sure? Yeah. She's a real mystery, alright. I honestly know about as much as you do. So, basically nothing. I hadn't really realized until I said it. I spent hours with Fi and yet I knew nothing about her except her name and I only had her word that even that was the truth. Who was she, really? The more I thought about it, the more suspicious she seemed. A fake detective, waitress, a garbage collector, an elementary school kid, a nurse and a circus ringleader. Plus 2 total mysteries. What do we all have in common? I don't think Zero would just grab a bunch of people randomly. There's no point to talking about this. We should just focus on getting out of here. I agree. Mert azért ma is vannak olyan játékok, amik célzottan ilyen retrósabb grafikával jelennek meg, de azok célzottan olyanok. Igen, itt... hogyha nem lett volna olyan régi játék, akkor amúgy tényleg simán ráhúzhatod, hogy direkt készült retrósabbra, de ez tényleg retro. Tehát ez 13 éves játékról beszélünk. És egyébként ahhoz képest amúgy szerintem egész jók benne a puzzle-ök. Tehát le a kalappal, mert megizzadt. Szóval legalább van mint forognom éjszakánként, hogy fejtem meg ezt a puzzle-t, hogy jutok ki a szobába. Egyébként állítható a szobáknak a nehézsége valamelyest. Van benne easy meg hard mód. Még easy-n is megizzadsz, de én inkább easy-n viszem. Méghozzá azért, mert nekem nem feltétlen a puzzle fejtés az erősségem. És nem akarom még nehezebbé tenni, ami egyébként is egy kicsit kihívás nekem. De igazából magamnak teszem élvezhetőbbé, meg nektek is nézhetőbbé, úgyhogy... Majd, hogyha elérkezünk esetleg egy puzzlehoz, akkor látni fogjátok. I'm gonna go check on the others then. Where do you plan on going? Crew quarters. I think I'll head to the crew quarters. I see. Right. Later, bro. Later, bro. I headed out of the infirmary. Mizu Tancsona. I'm back. Welcome back. I'm Belly. Sigma. Perfect timing. Komolyan veled vagyok itt összezárva meg a gyerekkel? Mi ez a zene a háttérben? Kísértett kastély?
You were in the crew quarters before, weren't you? Yeah, I was. Alice and I went through all the rooms. Did you find anything suspicious? Everything here is suspicious. Mirabel says. Like a secret door or something? If I had, you really think I wouldn't have told you? Anything else out of the ordinary, perhaps? Out of the ordinary. Ő egyébként egy elég komoly, vagy nem komoly, hanem komiszt akartam mondani, szóval elég komisz kölyök, de ártatlannak tűnik, de ez őt ráadásul ne tévesszem meg, mert sztori szerint elvileg ő nem full robot, hanem valaki, aki jelmezt visel. Azt hiszem, hogy ezért nem vettem még le a jelmezt, mert hogy nem tudja. Mint rászorult volna, de szerintem ő kamuzik. És az aki csak Kay-nek hívja magát, ő amnéziás, nem emlékszik a saját nevére se, úgyhogy csak Kay-nek hívják, nem cyborg. De előtte én is azt hittem, amikor először láttam, hogy mi? Itt robot? Aztán mondta, hogy jaj, nem vagyok robot, ez csak egy jelmezem, nem tudom levenni. Istenem, gyere, olyan átlátszó duma, szerintem nem akar és rejteget valami. What's this book? Ó, hát egy cicás könyv most. Tartsak neked filozófia órát vagy fizikát? Na várjál, felcsapjuk. That's a book, a mute cat. A meowth? A meowth? Oh, sorry. It's just this thing that happened to me ever since I was a kid. Whenever I start talking about cats, I start talking like one. It doesn't really mean anything though. Okay. That's weird. So what's the cat book about? Well, there's this quantum physics thought experiment called Schrödinger's cat. This book talks about it. Oh, yes, I've heard about that. I'm fine. My last moving books has arrived and I'm currently unpacking it. De igen, mert mondtad, hogy költöztél. Te is. Ilyen sorszerű ez. Akarsz róla beszélni, hogy hogy ment a költözés? Meg hogy te mennyire vagy ki a dobozoktól? Mert én nagyon. Én bakker még tegnap is pakoltam, meg ma is egy kicsit. Pedig itt van minden. Csak még egy-két apró dolog össze-vissza, de nagyjából már berendezkedtem. Itt van mellettem a fél könyvtárom. Egyébként féle ne értésesség, szeretem a könyveket, és van néhány két polcot tölt meg jelenleg. Akár is tudtok ilyenek. Nekem a kölyök azért fura, mert ha csak nem teljesen őrült az illető, egy gyereket minek rángatna valaki túlélő játékban. Aki vezeti a játékot, tehát itt a játékon belül a Game Master, az egy őrült. Szóval, hát egyébként nem tudom, hogy miért rángatta be a gyereket, ez mindannyiunknak rejtély. Nekem az nagyobb nehézséget okoz, hogy a kisgyerek valami hangszórót vagy két kenyérpirítót tart a fejével. És még egyszer se fáradt el a nyaka, vagy hogy mondja. Jó, mondjuk az Angel of Death-ben meg fiatal inline volt a főszereplő. Jaj, ez nem az, amiről anime is készült. A szőke kislánnyal, aki hát véget akart vetni az életének folyton. Azt hiszem, ja, aha, akkor ismerem. A játékot nem, én az animét ismerem, azt is azért, mert mesélt róla egy barátom. Pont egyébként a maszeg. Ő nézte az animét, többet tudna róla mesélni szerintem. Egyszer, hogyha úgy van amúgy, hogy a maszeg is streamel, akkor egyébként őt is nyugodtan el lehet kapni ilyenekkel, meg beszélni vele animékről. Nagyon szívesen beszélget róluk. Nagyon sokat látott már, szerintem többet is, mint én. Csak valami olyan 200 körül láttam animéket, mennyiségben. Meg szerintem minimum a dupláját. A cat is put in a box with a device that has a random chance to release a poison which will kill the cat. That means the cat is both alive and dead until someone opens the box.
Szerintem itt a Schrödinger macskája egyébként szimbolikus, és részben mi vagyunk azok a macskák, akik belettek téve ebbe a pszichológiai játékba. És egy ilyen random faktor van, hogy ki az, aki meg fog halni ebben a játékban, és szerintem lesz olyan, akit elveszítünk. De ez a mostani legfrissebb spekuláció. Something like that, right? What? Maybe. Yes, maybe. I don't really know anything about it. I'm just telling you what Fi told me. So it probably isn't gonna give us any hints then. Quark, you're doing it too. That's a fact. Oops. Well, what about you guys? What do you mean? We checked out the lounge with Clover and Ten Miyuji, and Quark was in the infirmary with Dio and Luna. Anything suspicious there? Well, this whole facility is pretty suspicious, but I suppose that's not what you meant. Well, the puzzles in the lounge were lunar eclipse themed. Oh. Lunar eclipse. Yes, apparently there's supposed to be a lunar eclipse on December 31st, 2028. Milyen jó, hogy még nem járunk ott? De majd talán egyszer. All El the fog jönni ez puzzles is. were related to that somehow. A játék azt hiszem a jövőbe játszódik, szóval nem mostani időszámításban, vagy hát úgymond nem 2025-ben. Azt hiszem 2026-ban vagy 7-ben játszódhat a játék. Vagy 28-ban. Fú, már nem tudom. Na, itt a példa a kieső információkra. Isn't that this New Year's Eve? Ja igen, this, akkor 2028-ban játszódik a játék. Közben azért csinálok egy biztonsági mentést, biztosan tuti, de itt vagyok és folytatjuk. I suppose it is. Well, I can't say I know what year, or even what day it is, but Clover was saying something to that effect. The 31st, huh. I'd been knocked out at dawn on the 25th, so the 31st would be 6 days after that. Lunar eclipse. Lunar eclipse. What did it have to do with any of this? Try as I might, I couldn't think of any way an eclipse would be connected to our abductions. What about the infirmary, Quark? Did you find anything there? Yeah, we did find something. Just one thing though. What was it? Dio and Luna didn't tell you? Okay, No. I got it right here. Just a second. Quark reached into his pocket and pulled out what appeared to be a newspaper clipping. My throat began to tighten as I read it. Radical 6 infection spreads. Cure continues to elude authorities. The Radical 6 virus continues to spread across the globe like wildfire. The WHO has confirmed that the death toll is estimated to have passed 100,000 victims. Immediate quarantine of any infected patients is strongly advised. It seems a little hard to believe. Is this for real? Hát... Szóval elvileg terjed egy vírus. De milyen érdekes ez az egész. Eljöttünk Lunától és Alice-tól és Tentől Kayhez és a gyerekhez dumálni, és egyikőjük se említette meg csak most a kölyök, hogy találtak valamit az infirmeriben, ami gyakorlatilag egy újságcikk egy vírusról, ami egy vírusról szól, amiről azt becsülik meg, hogy kb. 100 000 embert fog megölni. Érdekes. Vajon mennyire valós ez a vírus? Egyébként ezen én is elgondolkodtam, már egy játékon belül.
I had to move out of the place where I live for 5 days, so between 12 to 13 hours of work and the stream, I have to unpack. Hát nem irigyellek. Azért elképesztő. Engem tuti megviselne, basszus. Én ahol éltem, fú, ott talán nem akarok hazudni. 10-12 évet éltem. Valahogy így. És ott utána a költözés, hát, ja, nem kicsit volt megviselő. Érzelmileg is. Megismersz valamit, és akkor ott hagyod. De most jobb így. Igazából nagyobb terem van. Meg nyugodtabb is a terület. Frissebb a levegő, tisztább. Ja, meg hát végre. Nem tudom mennyire akadásmentes ideig a stream. Végre nem wifi kártyáról kell, hogy toljon, hanem rendes UTP kábelem van. El se hiszem, gyerekek. Ez nekem, ez másnak lehet, hogy az alap, nekem egy big upgrade. Nagyon régen volt már lehetőségem kábeles metre, és esküszöm akadásmentesebb az egész stream, és olyan, amilyennek lennie kéne, és én nagyon boldog vagyok. Meg arra is, hogy itt lehetek. Már nagyon hiányzott. Pedig én csak nem olyan rég kezdtem. Tavaly szeptember második felébe kezdtem el streamelni. Szeptember 20 után valamivel, talán 25. If it really is some kind of pandemic though, that sounds like a pretty big deal. Yes, it does. There hasn't been anything on the news though. This is the first time I ever heard the term Radical 6. If it is true, then I worry about what might be happening to the world outside. Is there a pandemic raging on the other side of these walls? Amúgy gyakori koncept, vagy hát ilyen alap szokott lenni a dev game-eknél. Az ilyen gyűjtsük be az embereket és úszítsuk őket egymásra a sztorinál, hogy odakint mindig valami politikai pertatvor van, vagy leginkább valami világvírus tombol, és kb. Mi vagyunk az egyetlen túlélők, és picit erre az utóbbira hajaz nekem így a sztori. Nem tudom, hogy erről van ez szó. Minden eset elég érdekes erről beszélni és összefüggést találni. Clover's voice shattered the silence. You guys! Hurry! You need to come with me! Has something happened? Yes! I mean, sort of. I mean, we found something. What did you find? It's horrible. It's really scary. Horrible. Oh, never mind. Just shut up and follow me. You'll understand when you see it. Where is it? It's right over here in the next room. Just follow me. Okay, I follow you. Clover was first into the room, followed quickly by me, Kay and Quark. She said nothing, but just pointed under the bed. The three of us crouched down and followed her finger. There it was. What the hell is this? I think it's a bomb. Bomb? No way. So, thank you, Sigma. Goodbye. Hmm? Of course. It was the same bomb I'd seen in my vision. Then it hadn't been a hallucination. Had it actually been a premonition? We need to tell everybody. No, it's all right. Luna's out rounding them up. They should be here in just a few seconds. Holy
fák. Bomba. See? Where is it? Where's this bomb? No sooner had she spoken the words than the rest of our fellow captives appeared. Luna pushed through them and pointed at the bomb. There! You see? For several long moments we just stared in silence. Slowly we began to eye one another. All suspicious suddenly reawakened. It was Vi who finally broke the silence. Doesn't look like it has a timed detonator. There must be a remote somewhere. You're right. It'll probably use an active button or switch of some sort, not a dead man switch. If we can get it, we should be safe as long as we don't press the button. Who was the first person to find this? Me. And Luna. We found it while we were searching this room. I thought you and Luna were in the lounge. Well, yeah. We looked all over, but we couldn't find anything there. So we gave up on the lounge and came here. I can confirm that. I wanted to look around the lounge some more, so I stayed back. You guys must have found it when you got here then? Yes. How did you know it was a bomb? Well, I mean, I could tell just by looking at it. Why? Well, during my train... Train? Clover! Oh, ti kollégák vagytok. Clover's eyes widened and she clapped her hands over her mouth. Anyway, this is definitely a bomb. Ti bombaszakértők vagytok, vagy mi? Titkos ügynökök? Ezek tényleg CIA-sek, basszus kus. I guarantee it. How do you know? I just do, okay? You sounded pretty sure about the switch, too. How do you know all this? Let's just say it's an occupational hazard. What kind of occupation do you have? I can't tell you that. Spare me the bullshit. This isn't time for keeping secrets. Please, just trust me. Look, I know I'm repeating myself, but I'm sure that's a bomb. And it's not just any kind of bomb. It's an antimatter bomb. Antimatter? What? Wait, you mean a bomb that uses annihilation energy? Oh, you know what that is? Anyway, yes, you're right. What's annihilation? Jó van. Örülök, hogy a gyereknek van spiritusza. I would have thought you'd know. I have been locked in the previous place for 4 years. I signed a contract here for 2 years, so I'm leaving here after 2 years. I love my life. Oh no. Akkor ilyen vándorló életet folytatsz, hogy mondják, ezt a vándorló palotának a élő megszemmisítése vagy. Kivéve, hogy talán nem lobog a háttérbe tűz, aminek szemgolyója van és beszél hozzád. Nincs egy házi boszorka valamelyik dobozban. Ergo nem szólhatnak be neked, nem dirigálhatnak ott a háttérbe. Még ez jól hangzik. Tehát elhiszem, hogy baszki, épp hogy örülsz, hogy valamit így megszoksz, és akkor elhagyni. Vagy te nem ilyen vagy, nem rász meg a költözés? Folyton pakolni, vándorolni, kipakolni, megint bepakolni, vándorolni, kipakolni, szóval érted? Huh? Why? Well, your name is Quark. You do know what that means, right? Yeah, Grandpa told me about it. He said it's an elementary particle, one of the smallest bits of matter, but I don't really know anything else. I see. Can you explain it to him, Tenmyoji? Me? Well, you know him best. I thought you could explain it best. Let me think. I don't know. It's hard to think of a way to explain it in simple terms. You want me to do it? Yes, please. Én azt mondanám, hogy egy 2 perc, amíg visszajövök, hozok magamnak vizet.
Addig ne robbantsatok fel semmit, ne gyújtsatok fel semmit, itt vagyok, ám hallak és figyellek titeket. She's a magical boy that can't even fly. Na, vissza is tértem, bocs az intermezzóért. Kell ide az energia és a víz. Hoztam extra csokit is. Hogy legyen, ami hajtson. No, bár nem, mint hogyha ti jelenlétetek nem hajtana előre. Ne úgy vegyétek. Final didn't turn to quark. Okay, to begin with, we usually refer to bits of matter as particles, but there are also these things called antiparticles. Nagyon szép a zene mögötte. For example, an electron is a particle with a negative charge. It has a sort of opposite, which is the antiparticle called the positron. It has a positive charge instead of a negative one, like the electron. So, protons have antiprotons and neutrons have antineutrons. Antimatter is a general term that covers all the antiparticles. The thing that's interesting about antimatter is that because it's the opposite of normal matter, when they collide, they both sort of cancel each other out. When they cancel each other out, though, it releases a whole bunch of energy. That process is called annihilation. So, an antimatter bomb is a bomb that uses annihilation energy. Sorry. I don't really get it. I actually like living there. On the roof terrace. The point
point of view of the Tokyo Sky Tree, so it's a shame. But that's it. Especially since I moved roughly 11 times once to Tokyo then Hungary. Wow. Tokyo again, then back to my hometown. Jézus! And then Yokohama, and back to Tokyo. And since then, I've been moving within Tokyo. Komolyan éltél itt Magyarországon? Jézusom! Figyelj már! Abból a 11 költözésből vagy lehet rosszul közelítem meg. Te tancsola, hány évet éltél Magyarországon, vagy nem év volt, csak néhány hónap? Kíváncsi lennék meg a tapasztalatodra is. Milyen volt itt? Durva. Hogy megmagyarázná, hogy alapvetően miért jó a kiejtésed. Na úgy szerintem tök jól ejtett ki a magyar szavakat. Meg alakul az még. Hogy gyakorlod meg kimondod őket, ugye úgy fog nagyon hát nem tudom jobban megfogalmazni, a szádra állni. A magyar elég jellegzetes. Másképp ejti picit a betűket, mint te. Főleg a T betűt, meg az S betűt. Például. Ilyen lehet ugye a tyűha, amit írtam neked egyszer chatre. Meg az egyéb hasonló csodálatos szavak. Oh. Alright, how about this? You've got men and women, right? They're kind of like complete opposites. What happens when you put them together? Well, if there were, quantum men and women, then when you put them together, they'd disappear. Because their opposite elements cancel each other out. Like when a plus cancels out a minus, you get 0. That's annihilation. But when you get annihilation, you also get... I know! A baby! Nem. Exactly. In this case, the baby you get is the energy from the annihilation. It's not a real baby, of course, but like a baby, it's got all sorts of potential to do amazing things. That's kind of a strange explanation. De még hogyha a gyerek megérti, akkor nem strange. You followed it though, right? Yeah! Yeah, but that thing under the bed isn't going to be making a baby. Just how big of an explosion are we gonna get here? It's pretty simple, actually. Just use Einstein's E equals mc squared. Persze, mert a relativitás elméletet tudja, hogy olyas valaki használni, akit random elraboltak az utcán. Just use it. Tudod, de flex tépeljük rá, hogy just use this. Ezt te se gondoltad komolyan. The mass lost during annihilation will be converted to energy, so... So you would take the total mass of matter and antimatter and multiply it by the speed of light squared. That should get you the amount of energy. For example, let's say that it has 350 milligrams of antimatter. That would mean there would also be 350 milligrams of matter, right? So you'd have 700 milligrams total. Ezek elbeszélgetnek. Yes. That means annihilation would produce roughly 63 trillion joules. Aha, én ezt már elvesztettem. 63 trillion joules. That's about as much energy as the Hiroshima bomb. Új, a Hiroshima bomba. Ajjaj. What the? You've gotta be kidding me. Hát akkor... Boom. There's only 350 milligrams of stuff in there. Well, technically it's 700 milligrams since you have the matter and the antimatter. That's not the point. We're talking about something that weighs less than a gram being equal to a bomb that weighed like 10,000 pounds. Don't get so excited. I arrived in Hungary as a student on September 8, 2020.
2018 and left on January 14, 2020. Szép. Majdnem akkor egy olyan kb. Másfél évet voltál itt. Majdnem 2. Hozzáteszem, a matek nem az erőssége. De az azért szép idő egyébként. Ez ilyen cserediák program volt. I think I know what kind of bomb this is. It's probably using anti-hydrogen. There should only be about 25 micrograms of material in there. That's less than 1,000th of a gram. 25. Jó. So you'd only get about 45 billion joules of energy, right? 45 billion. Az elég nagynak tűnik még így is. What does that mean? About as... A ton? Bocsika, jó, túl gyors voltam. About as much explosive power as 1 ton of TNT. Egy TNT-nyi anyag van ebben a bombában. Szép robbanás lesz még így is. Yes. Well, approximately. And how exactly should I not worry about that? Ugyanez a kérdésem nekem is. That's enough to blow up a 10-story building! True. But it's a lot less powerful than an atomic bomb. We don't know how big this place is. If we can get far enough away from the bomb, we might have a chance of survival. Perhaps, but how do we know this is the only bomb? What do you mean? Look at it carefully. It's got a number 3. Do you see it? Yeah, you're right. If the bombs are numbered, Then there could be a number 2 bomb or number 1 bomb out there. yes, there's no way to know if this is the final bomb either. Anyway, we can't just sit here and do nothing. We should move it. Somewhere. Dio stepped forward and reached for the bomb. No! Don't touch it! Alice grabbed Dio by the wrist and jerked him away from the bed. What the hell do you think you're doing? Have you got a death wish or something? This bomb is here because somebody planted it. Do you really think they didn't rig it to go off if some idiot tried to move it? Then what the fuck are we supposed to do? We'll just have to leave it be for now, until we can find the detonator or figure out how to turn it off. And you're telling us we should just prance off and ignore the incredibly deadly bomb that is probably gonna kill us all? Mondjuk már mennyire is nem szeretem Alice-t jelenleg, mert eléggé unszimpatikus a jelleme. A pragmatikusságát szeretem, és abban neki van igaza, hogy miután talált Clover és Luna egy bombát egy ágy alatt, ami előbb még nem volt ott, így nem igazán biztonságos csak úgy hozzáérni a bombákhoz, meg felkapni őket és azt képzelni, hát majd átviszem a másik helyiségben, nem olyan ez, mint a fogkefe és fokrém eset, hogy mindkettőt csak felkapod, azt hiszed. Yes, student exchange program, and I love the Hungarian language, and it's strange to think that I haven't been in Hungary for 5 years, but I'd like to see what it's like now. De amúgy ez tök jó, hogy van ide cserediák program Japánból, és akkor ide jössz. Szerintem ez tök menő. Meg tudom, hogy elvileg visszafele is működik, szóval hogy Magyarországból is mennek ki magyarok. Szeretik Japánt egyébként, mondják, hogy jó. Egy ismerős is volt kint, és mondta, hogy amúgy el van ámulva. De szeretem, hogy azért van, aki nagyon realisztikusan mondja, hogy jó a Japán. Szóval, hogy Japánt nem ócsárolni szeretném, félre ne értsd. Tényleg nagyszerű szigetország.
baromi sok lehetőséggel és technológiában egyébként jóval előrébb jártok még most is, mint mi magyarok. Csak azért ott is, hogy mondjam, tehát sehol se különbözik mondjuk az, hogy veszélyes éjszaka az utcán lenni. Vagy az, hogy vannak olyan munkák, amit ember nem vállalna el alapvetően, legalábbis étesző ember nem. Vagy valahogy a japán világ se olyan, amilyennek elsőre látszik, hogy full színes, full barátságos, de érdekes kultúrátok van, mert nekünk magyaroknak nagyon színes, nagyon olyan, hogy bele lehet vetni magad több irányból, és ez szerintem csodálatos dolog. Akár több dologra értetem ezt, anime kultúrára, divatra, tudod, ami nem szégyen. Egyébként, hogy most milyen, tényleg bátorítani tudlak, hogyha tetszik Magyarország, akkor gyere, nézd meg. Valószínű, hogy a tapasztalat at hand sokkal többet tudna mondani, mint amit én mondok neked streamen belül angyalként, de szerintem egyébként nem rossz a mi országunk. Nem annyira technológiailag fejlett, nem annyira sok szép dolog van itt, de megvan a magunk magyar nevezetessége, nagyon sok a mai napig. Múzeumok, kurva sok múzeumunk van, történelmi, néprajzi, nemzeti galériánk van konkrétan, ott a Budai vár, hogy meg a Citadella, a Hősök tere, az ilyesmit, hogy érdemes ezekre a helyekre ellátogatni legalább egyszer, egy-két múzeumot megnézni, hogyha szereted őket, meg szeretnél a kultúránkról tanulni, akkor a múzeumok azok tényleg jó lehetőségek rá. Nem mindig szokott lenni, és ez mondjuk egy jó lehetőség mondjuk, de a múzeumok éjszakájára gondolok, amikor baromi sok múzeum ráadásul még ingyen is kínálja azt, hogy te bemehetsz és nézhetsz bizonyos kiállításokat. Egyszer, hogyha egy olyat elcsípsz, végigjátsz, mit tudom én, egy este alatt 2 múzeumot, már az is olyan, hogy sokat tudsz belőle tanulni. Én ezeket javaslom neked, bármikor, hogyha itt jársz. Talán remélem azért köszönsz, vagy írsz, hogy Hello Hungary, vagy ilyesmi, hogyha úgy alakul. Japán valóban jó, bár nem tudom, én nem bírnám azt az erősen tekintély meg munkamániás kultúrát, ami ott uralkodik. Igen. Ez a legszebb leírás, talán ahogy én is tudnám mélyebben jellemezni Japánt. Én tisztelem azt, hogy dolgoztok, azt a fegyelmet, ami nektek van, de az a tekintély és munka, hát én mondjuk nem mániának hívnám feltétlenül a morál, ami ott van. Nagyon túlzásba esnek vele ott az emberek. Dolgoz vakulásig, megsémálhatnak, tehát így megszégyeníthetnek téged, hogyha te felmersz mondani. Konkrét kísérőlevet kell írni, vagy bocsánat kérőt, hogyha olyan van, hogy felmertél mondani, nem áll. Itt tudom, nagyon sarkítva mondom, de beadod a papírt, elmondod, hogy miért mondasz fel, és kész, és nem kell bocsánat kérő levelekkel szórakoznod meg. Hajbókolni, meg lejjebb tartani a poharat, mert ő a főnök, te meg a kis hangya a bolyba. Nekem az annyira nem tetszik, hogy ennyire le kell magad alacsonyítani, nem? Oké, hogy a főnök azt te fölötted áll, tényleg, és van tiszta hierarchia, legyen, az egy struktúrát adhat. De azért annyira ne alázzuk már meg magunkat, hogy kb. Az asztal lábához süllyedünk le, hogy jaj, főnök úr, igeni főnök úr, ön a főnök úr, tehát, hogy érted? Nekem inkább ezzel van problémám. Bocs egyébként, hogyha tényleg ez sértő, hozzáteszem, nem sértőnek szánom, viszont én nem szeretem köntörfalazni a véleményem. Úgyhogy, nyá, ez így a véleményet nagyon kulturáltan, stream friendly el tudok mondani. Ugye mélyebben kíváncsiak vagytok, amúgy rám irattok Discordon. Lent van a leírásban a Discord invite link, nyugodtan gyertek, nyugodtan beszélgessünk. Hogyha úgy van és elcsíptek esetleg a társalgó nevű voice channelben, akkor Open Voice-on is lehet keresni.
De hozzáteszem, a streamemet ne értsétek félre, én nem szoktam open voice-os streameket tartani, ergo amikor én streamelek, akkor nem igazán olyan lehetőség, hogy feljöttök hozzám beszélgetni. De tervezek egyébként just chattinget is, valamikor a jövőbe. Nem hiszem, hogy mostanában lesz, de tervek már vannak. Ember is jelölt, akivel úgy szívesen beszélgetnék, egy ilyen, hát nem is tudom minek lehet mondani, nem teljesen kollab, de végül is olyasmi. Érdemes lehet a szerverünkön az utántervet is követni. Amellett meg tényleg csak gyertek és beszélgessünk. There's not much else we can do. Do you know how to turn it off? Well, there is a way. Then spill the beans, lady. How do we turn the damn thing off? There should be an emergency deactivation password. If you enter that password, the device should, well, deactivate. So we just need to get this password. Yes, that's right. But there's no keyboard or anything on the bomb. Look again. You see it? Right here. There's a port. Igen, ott van egy port. If we can find the password input device, we just connect it here. Then we can enter the password. Who would do something like this? Yes, yes. I will tell you when I'm speeding. 580 mph over the city called Budapest. Jó van. Amúgy tudod, jöhetsz hajóval is. Vagy nevezhetsz szárnyakat. I have no idea, but we can figure out when they did it. Oh yeah? When you and I searched this room, we didn't find anything, right? So that means the bomb must have been planted after we'd left. After we left, ah. But when we went and checked the chromatic doors, we were all there. And after that, we've all been around other people. There's no way anyone could have snuck off to plant it. I don't know about that. After we finished the AB game, we all split up. But if someone planted it right before then... What do you mean? What do you mean? Oh, yeah. You don't know, do you? Before we went off to the 3 rooms, we searched the hallway. Everybody was all split up. Yeah, anyone could have come by here then. It would have been easy to sneak away. You know, I don't remember seeing you around, Sigma. Hogy engem gyanítesz a bombával. What were you doing? Well, I was just kind of deep in thought, I guess. I stayed behind in the warehouse when you guys went off. Hey, why are you guys giving me that look? You don't think I planted it, do you? I never said that. Aha, rögtön a nőiduma. I never said that. Ó, köszi! Salóka. Egy pillanat és iszom is. Köszönöm széken még egyszer. Ez meg is volt. Mesélj, mi újság? Mi a helyzet? Hogy vagy? Ezen a csodás délutánon. Mi most épp Zero Escape Virtue's Last Reward-ot tolunk, a Zero Escape játékoknak a második részét. Most épp egy ilyen köztes, sztorimesélős résznél vagyunk, szóval nem annyira a puzzle résznél, de szerintem már célegyenesbe vagyunk hozzá. Not out loud, you didn't. You gotta be kidding me. I don't know anything about this bomb. Really? Are you sure?
Back when we were in the AB room, you said you saw the moment when the bomb exploded. That was, just... I couldn't hardly say premonition. If they didn't think it was the worst lie on the planet, they would think I was insane. The other is that the work ethic is slowly decreasing, mainly because the generation that just worked is dropping out of the labor market. Jó. Fú, csinálom az avatáromat VR chatre. Ó! Na. Sikerül úgy faregnod az avatárodat, ami így az elképzelésedet tükrözi? Vagy mit gondolsz, még így el leszel vele egy darabig? Az egy másik, hogy a... Worketik. Értem. Hát, az egyébként... Bocs, ez lehet csúnyán fog hangzani, de szerintem jó, hogyha lassan kiszóródnak azok az emberek, akik csak a munkájuknak éltek. Szóval szerintem kell az a frissítés Japánnak, ahol úgymond az élet nem csak a munkáról szól, hanem szépen lassan feltöltődik ott a világ olyan emberek is, akik picit nyitottabbak, és azt mondják, hogy figyelj, az élet nem csak munkával áll, hanem neked van egy magánéleted, és azon belül mondjuk barátaid, érdeklődési kör, hobbi, amit csinálsz, mindenféle kis projekt. Tehát most nem mondom, hogy én is mintaszerűen élek, mert nem, de hogy meg kell lenni ennek az egészséges választóvonalnak, és én például igyekszem tartani azt, hogy nekem is van nyílt a háttérben egy válaszvonal. Itt vagyok most veletek, itt játszom, itt chillezek, de ezt nem kell venni össze a munkával, és mondjuk emiatt van az, hogy én nem csinálom mondjuk a címelés a főállásba. Tehát ez nekem egy hobbi például. Mindig el vagyok vele sajnos, de legalább van kihívás mindig. Na, az mondjuk jó. Meg lehet, hogy akkor tudod ezt mérsékelni is, hogy kihívásnak, hogy megcsináld a haját. Lök. Szia Csúszi, köszi a lerket. Üdvít. Meg hát, mit tudom, ki tűzött célul, hogy jó, most csak a hajával babrálok. Jó, most a szemével, a ruhájával, nem tudom milyen ruhát akarsz, mennyire customizálható. VR chatről néztem meg 2 gameplayt, de nem játszottam el soha, meg ez a gép, ez nagyon régi setup, nem bírná el. Igen, külön kell rakni a valós és az online dolgokat, ez így van. Bele lehet őrülni egyébként, ha nem választod szét. Neked nem egészséges, tehát hogy tényleg kellenek ezek a határok. Nem csak munka és magánélet közt, hanem online is, meg nem online. Az én hobbim az alvás, a hobbimnek pedig élni kell. Akkor te egy mormota vagy, nem éjjel. Hazudtál nekem a kilétedről. Látjátok, Tancsona ide jár hazudni. Ezt mi tudjuk. Wait. This doesn't make any sense. According to 10, any one of us could have been in here. Why am I the only one who's under suspicion? Also, there's no way to know the culprit here is actually one of us. Maybe there's somebody else in here and they set up the... Impossible. There's no way that would get past Zero. And there's no way Zero would let anybody do something that would get in the way of the game going forward. What? When you say Zero, you mean the AI, right? Of course. Nem hazudok, csak tényeket közlök. Őszintén? De mi az a mormota? Tényeket közölsz, mi? És leírtam neked. A mormota az egy állat, ami alszik, de kurva sokat alszik. Kb. Az a fő hobbija.
Úgyhogy nézz utána nyugodtan. Egyébként szerintem egy aranyos állat. De nem különösebben a kedvencem, szóval nem tudok nagyon nyilatkozni róla, vagy fanfacteket küldeni, úgyhogy ennyit tudtam neked segíteni magyarba a mormotáról. Hol a másik kolléga? Okamire gondolsz? Okami, az szerintem valahol a háttérben ténykedik, vagy lehet más csinál. Úgyhogy ő most azért nincs, meg mi ugye nem tudom mennyit mesélt a csapatról, mi 3-an tesszük ki ezt a streamer csapatot. Milyen bestikből, barátokból lettünk streamer csapat, 3-an. Az Okami, Maszeg meg én. Okami a főtulaj, meg a főmufti, főmajom. Maszeg a másik, csak ő nem mindig tud lenni. És én vagyok a harmadik kerék. Régen én voltam a legritkábban, meg kb. Soha nem voltam, és tavaly szeptember végén kezdtem el streamelni. És tetszik, hogy mindenkinek megvan a maga zsanrája. Szóval Okaminak ugye nagyon sok fajta játék, de főleg horror, főleg akció. A Maszegnak inkább stratégiai játékok affinitása, meg területe. Tőle például láthattok Overlord szerepjáték végigjátszást, vagy Ixiont Youtube-on fent. Játszott a Taumaturge-el is, szerintem az az egyik legnépszerűbb végigjátszás, ahogy kivettem. Azt hiszem, hogy az Okami is játszott stratégiával. Fú, talán Endless Space-szel. Az én területem a visual novelek. Nem csak azért, mert hogy a gépem nem viszi el a modernebb játékokat, bár ez is hozzátesz. De leginkább azért, mert nagyon szeretem a visual noveleket. Úgyhogy tőlem meg leginkább visual noveleket láthattok majd a csatornán. Úgyhogy talán ezért is vagyok annyira nem gyakran itt, mert hát volt egy közbeső költözés is, de ez már lezajlott, úgyhogy remélhetőleg többet tudok én is lenni. Úgyhogy gondoltam, hogy azért picit mesélek magamról, hogy ne legyek full idejem. Én a Csillagok királynője vagyok, egy szeref, aki nem mindig volt szeref. Druidaként kezdtem, már csak ló szerint egyébként szerefként jelentem meg a képernyőn. Amikor minket így élesbe felvezetett Maszeggal az Okami egy Monkey Monday alkalmával. Alapvetően a karakter egy druidaként kezdte, és nem húznám nagyon az időt a sztoriával, csak a lényeg, hogy később ő angyal lett, és azon belül szerelv. Tervezek majd upgrade-elni, és az, hogy legyen egy 2D-s, majdnem, hogy 3D-nek tetsző karakterem. Amihez az alap meg is van, de majd kell hozzá egy jó setup. Meg idővel kellene találnom egy riggert, aki beriggereli. Hogy ez a kettő megvan, akkor tudok már jobb streameket is nyújtani a részletekre. Meg én is egy picit olyan... egy olyan karakterrel lehetek, aki jobban jellemez. Én a kedvenc állatomat minden arachnofóbiás megjegyeztem el. Jaj, miért? Neked a kedvenced, várjál, Tarancsona, neked a kedvenc állatod a tarantula? Meg a madárpók talán? Esetleg a góliátbogár? Ja nem, azt tartasz, de hogy nem az a kedvenced. Én is elején úgy akartam, hogy többen vannak, mert szerintem könnyebbek úgy a dolgok. Aha, tehát akkor te nem csapatba tolod, hanem egyedül vagy. Ha jól értem. És egyébként
Bocs, ez lehet hülye kérdés, ez téged Bubunak hívlak inkább, Yaminak, vagy hogy egyszerűbb? This is confusing. From now on, let's refer to the real Zero, the one behind all of this, Igen, as én Zero vagyok. Senior. Én vagyok mindig a magányos farkas, a Bubu elég. Oké, köszi. Elég sok becenevet kaptam. Ajjaj. A Bubu miatt? Which would, of course, make the AI Zero Junior. Zero Junior. Okay, fine with me. Anyway, whichever one it is, they're not going to let a 10th person in. There's no way. But what if the 10th person is Zero? A valódi Zero. I don't think it could be. Bubika, Bubu, bácsi, Bubu, János, Bubu Jege, Jézus. Én a Bubira tippelnék max, de ennyit. Wow. Már irogatom fel. Gyűjtöd? Az, hogy egyébként szerintem aranyos. Nekem nagyon egyszerű, mert én csak rész vagyok. Úgyhogy engem nagyon sokféleképpen nem lehet. Olyat hallhattok néha, hogy az okami megszokásból a régi becenevemen szólít, ami egyébként Tenro. Az tényleg nagyon régi becenevem. Volt egy szerepfórum, amin együtt játszottunk Maszaggal és Okamival. És ott a karakterem neve az volt, hogy Tenro. Egyébként egy full kitalált név. De volt olyan ismerősöm, aki tud japánul, tanult, és megkérdezte, hogy te, a Tenro nálad azt jelenti, hogy Heavenly Wolf, abból a kanjiból raktad össze? És így néztem rá, hogy mi? Nem, de bárcsak. Magyarországon a következő becenevet kaptam. Asian Gangster. Azért. Nem is japán névből ered, mivel Buruparu Yami. Ki akarod fejteni, hogy honnan jött a Buruparu Yami? Meg hogy mi a jelentése, hogy hova tulajdonítasz hozzá? Akár a valódi, akár amit te adsz hozzá jelentést. Szeretek erre rákérdezni ilyen embereknél, meg neveknél, mert amúgy tényleg érdekel. Ilyen kíváncsi, hogy ki mit talál ki a saját nevéhez. Well, Zero Jr. said so. He said that the real Zero was one of us. Fire and Clover were right. There couldn't be a 10th guest. And Zero was without doubt one of us. Buruparu jelentése kék gyöngy, mivel ritka és egyedi. But if that was the case, then could Zero have planted the bomb? If not, then who had? Alice, Dio, Luna, Kay, Clover, 10, 5, or it seemed insane, but could it have been Quark? No. Why would Zero have gone to all the trouble setting a bomb? To make this game more exciting? To make it seem more dangerous? No, it didn't fit at all.
But if that was the case, then the person who planted the bomb was someone other than Zero. Oh no, this is bad. What is it? Press the buttons on your bracelet. Oh shit. Is this for real? We've only got 4 minutes until the chromatic doors open. Let's go then. You're right. This bomb thing is gonna have to wait until later. Alright. Yes, my first animal is tarantula and bomba. Akkor az egyiket eltaláltam. Emlékeztem, hogy 2 van. Azt tudtam, hogy a tarantula az egyik. Vagy legalábbis sejtettem. A bombatot azt nem, de a bombatot biztos. Chromatic doors have opened. Az avatárt úgy csinálom, hogy kevés dologban hasonlít rám. Inkább egyedi tulajdonságokat adtam neki, mint mondjuk egy nővér. Oh. Mondjuk az se rossz. Szerintem jó, hogy olyan tulajdonságokkal ruházott fel, ami egyedi és különböző tőled. Figyelj! Ha vigasztal a valóságban, nekem sincsenek szárnyaim, úgyhogy az angyalom kapott 6-ot. És megérte? Mert így mindig viccelődtetek össze, hogy ha sietnem kell valahova, akkor csak repülök. Ez egy olyan tulajdonság, amivel szerintem nagyon sok ember élne. Amúgy, ha lenne szárnyam, akkor még én is. De hát igen. Hát meg full lila, vagy lila aranyruha. Abszolút élnék vele. Ha lehetne, és az arany alatt én a valódi aranyra van, gondolok. Vagy ilyen aranyszövésű. 5 minutes remain until chromatic doors close. The doors have opened. The doors have opened. We need to figure out who's going where and fast. Ki hitte volna? So our options this time are... We don't have time to wait for you to figure it out. Just pay attention. I'm only gonna say this once. I laid out our options. Option A. Ryu is option A. Okay. Luna and I, yellow pair. Luna and I pair up with Clover to open the green door. Szóval nem a sárga. Ez az option A. Dan and Dio magenta pair up with Alice to open the red door. Kay and Cork pair up with Fi magenta to open the blue door. Ez az option A. Option B. Luna and I pair up with Fi to open the red door. Tan and Dio pair up with Clover to open the blue door. Kay and Cork pair up with Alice to open the green door.
Luna and I pair up with Alice to open the blue door. Then and Theo pair up with Fi to open the green door. Queen and Cork pair up with Clover to open the red door. Szép! Köszönjük szépen a cheers, nagyon drága vagy. Az szép. Na, most már mondhatom, hogy igazán cheerful lesz a stream. When asked why I like spiders, and the answer to this, because it's still better to keep other people upstairs than a unicorn or a swordfish. Az igen. Hát végül is. De akkor közösbe megy minden? Na mindjárt sorba haladok. Az egyrészt is a pókkal lehet riogatni az embereket, hogy ne menjenek be, nem menjenek le mondjuk arra az emeletre, ahol te vagy. Nem, hogy a szobádba vagy annak a közelébe. Főleg, hogyha azt mondod, hogy bocs, elszabadult. Akkor pláne. Nem tudom. Én a pókokat nem szeretem, én arachnofóbiás vagyok. Viszont cserébe a hüllőket, meg kígyókat szeretem nagyon. Nekem az egyik álmom az az, hogy legyen egyszer egy királypitonom, vagy legalább gabonasiklóm. 2. Minden közösbe megy? Nem. Például látod most se közösbe toljuk, de ugyan működést tekintve végül is igen, mi egybe dolgozunk, de külön tartjuk a streameket. Vannak olyan napok, pontosabban a hétfő, a Monkey Monday, amikor lehet mindhármunkat együtt látni, ez volt például tegnap is, a volt szerintem fel is került azóta róla YouTube-ra. Gondolod, majd pillancs bele. És így hétfőnként szoktunk inkább podcastelni, az első részben, másikban meg együtt játszunk, hogyha marad úgy energiánk, nem kell valamelyikünknek mennie. Minden megbeszélés alapon megy. Tehát mondjuk, hogyha valamelyikünk nem tud jönni, vagy egyikünk se, akkor Okami egyedül viszi a Monkey Monday-t, beszélget a chattel, ugye aztán pörög a játék. Épp amihez kedve van, tök kötetlen, tök jó. De alapvetően magukat a játék streameinket az érdeklődési kör miatt is külön tartjuk. Ott szoktunk lenni egymás streamjén, mondjuk így csírálni, vagy nem tudom, tehát felügyelni a rendet, inkább azt mondanám, meg beszélgetni, de alapvetően nem igazán lépünk közbe, csak hülyéskedünk mi is, meg ott vagyunk, élvezzük a másik társaságát, és hagyjuk a másikat játszani, meg érvényesülni, tehát nincs azt mondjuk, hogy én játszom a visual novellel és beül hozzám azok, ami kommentálnak. Nyitva hagyom a lehetőséget, meg nem az, hogy megkötöm, csak hogy inkább így külön szeretjük tolni, meg hát ugye eléggé differálunk is tényleg, tehát Okami a horrorral, minket maszakgal kikészít, szimplán azért, mert egyikünk se szereti a horrort. Engem a stratégia nagyon lefáraszt, szóval nekem a stratégia a halálom. Úgyhogy én a visual novel, ami tele van puzzle-ökkel, ilyen, az nem ilyen határeset. És akkor itt vagyok én, akinek tökéletesen megmaradt kb. Szerintem a világ összes visual novelja, hogy streameljem azt, ha szeretném, mert a srácok meg nem fognak hozzányúlni. Én nem tudom, hogy eléggé körülírom-e a kérdésed. Ha nagyon úgy érzed, hogy nem kaptál rá elegendő választ, szóljál, vagy kérdezz még nyugodtan, és szívesen válaszolok, mert amúgy tényleg szeretek magunkra egy csapatként hivatkozni, nagyon együttműködőek vagyunk, meg nagyon szeretünk így együtt lenni itt Monkey Monday-en. Haha, elég lesz, jó van. De jaj, így külön jobb. Meg kell érted, nem kényszeríteni a többieket. Hogy köszi a lurköt.
Cigi szünet. Mindent értek. Csak nyugodtan. De igen, tényleg nem kényszerítenék senkit, hogy így jön. Jézusom! Köszönjük szépen! De... tökre boldoggá teszed a népet. Igazából az is, hogy itt vagy, meg itt vagytok. Úgyhogy nekem is ez sokat számít. Úgyhogy tényleg köszönjük a cheers meg a giftet is. Gift szubokat. Tényleg örülök annak, hogy egy picit így felvirágzik a csapat. Elképesztő energiákat tesz bele szerintem mindenki. Maszeg is azzal, hogy csak itt van, hogy csak behallgat. Okami azzal, hogy tényleg viszi, nézi a lehetőségeket. Próbálom azzal, hogy becsatlakozom harmadikként, és régen is nagyon vágytam már rá, de picit nekem is élni kellett ahhoz, hogy meglegyen az a mentalitásnak az a, hát legalább alap magabiztosságommal itt tudok lenni. De Spiders are called Sasuke Yamgami, and my alarm clock. The source of a part of my money, my dictaphone, and my ordinary battle. Especially when I'm not. Sasuke. Ő egy Naruto karakter, nem? A Sasuke. Yamgami. Ez egy érdekes név, még nem hallottam soha. Okay. How are we going to do this? We need a system here, or we'll never have time to argue it out. Why don't we let the people who are at the most disadvantage right now decide? The most what? The people who only have 1 BP. Oh, so that would be me, you, and then. No way. I refuse. Well, then what would you suggest? We'll be fair and take a vote. A vote? So we would just like raise our hands for the option we want? Exactly. So which one do you want, Alice? Option C. I want to go with Sigma and Luna. Miért akarsz velünk jönni? Tough. Pick something else. My. Looks like you're not so fond of me anymore. Do you agree with him, Luna? I'll just let Sigma decide. Fine. I'd like option C too. Clover and I were a pair for the first round, so I feel that I can trust her. Sasuke is a Naruto character and he got his name because his fur is so blue. Ó, értem. Hú, hát igen. Sasuke-nek a pólója volt kék. A viselkedése meg elég érdekes. Mi tetszett a karakter felépítése meg az egész Naruto. Csak szerintem a Shippudenben nagyon sok volt a filler. Túl sok is. What about you, Quark? That's fine with me. So that's 3 votes for option C, counting mine. How about the rest of you? I'd like to pair up with Sigma and Luna too. So option B then. I like to go with Phi. You good with that, Luna? I'm sure. I really don't mind. Then we've got 3 votes for option B. I'd like to go with option A. You want to pair up with Alice? You're a strange duck. How about you, Tenmyoji? I don't mind going with option A. 1 minute remains until chromatic doors close. So 2 votes for A and 3 votes for B and C. If Flower's vote doesn't decide this thing, we're gonna have to figure out something else. Which one do you want, Clover? I want to go with option
Option C. Mark chose ally in the first round, and I was with Kay in the first round. Then that's what... Bocsi, then that's what we're doing. Option C had won 4 votes. We were almost out of time and I didn't exactly have a convincing argument. I was going to have to go with the majority. 10 seconds. 9, 8, 7. The doors are closing. Let's go! Come on, Luna, hurry up. We gotta get the blue door. Right. Luna, Alice, and I dashed over the blue door. I looked over my shoulder in time to see the others disappearing into their doors. Clover, Quark, and Kay had ended up with the red door, and Fi, Dio, and Tan had gone to the green door. 2, 1, 0. But here's the official name of the spider. Aha. Szóval ez a latin neve a póknak, ugye? Biztos, hogy benne egy ilyen. Nem fogom kiguglizni, de elhiszem neked. A Metallica része mondjuk menő. És nagyon drága vagy, hogy nekem, meg a többi arachnofóbiásnak, aki esetleg nézheti később ezt fotként, videóként, oda tetted, hogy arachnofóbia risk, szóval tudni fogják, hogy mire ne keressenek rá, ha esetleg olyan szintű nekik ez az arachnofóbia dolog. Úgyhogy köszi a consideration-t. Chromatic doors closing. Ki hitte volna? Fél pillanat. És visszatérek. Streamet nem állítom le, csak lejtettem valamit a földre. Köszönöm szépen a türelmet, itt is vagyok. Milyen kis csillás lett a zene hirtelen. Haha. There's 3 doors here. It looks like they're all locked, though. Does that mean this is just a dead end? Well, there's a weird lever thing over here. Try pulling it. How about you try pulling it? Hey, what's with all this hostility? Are you still mad about the last AB game? Of course I am. Please don't fight. We need to work together, or we're really going to be in trouble. Please. Very well. I'll pull the lever then. Is that okay? Yeah, go right ahead. See if I care. Oh. Big garden. Same the big garden. One of the doors opened. But only one. I wonder how you open the other ones. Who cares? We should get moving. De undorító személyed. Ó! Egész nagy kertünk van, gyerekek, és ez egy dóm. What is this place? Don't tell me we somehow managed to get outside. I doubt it. Look up. There's a ceiling up there. Yeah. I remember the door said bee garden or something. What's a bee garden? It probably stands for something. Maybe beautiful?
This feels like a whole other little world. Like an oasis. Oasis in the middle of all this metal. I feel kind of weird saying this, considering where we are, but this place feels so liberating. All of this green. It's wonderful. It's huge, though. We'll wear ourselves ragged trying to search the whole thing. This must be the exit. Well, so much for being easy. It's locked. We should split up and look around. Agreed. Let's get to it then. Azt mondanám, hogy tartsunk még egy rövid intermezzót. Ez maximum 10 perc lesz. Nagyon egyszerűen azért nem tudom a képernyőt betenni, mert még nincs elkészülve Virbaxton képernyő. Ez lehet nem annyira professzionális, de legalább őszintén szeretnék lenni, hogy ez a szitu. Rögtön jövök, és folytatjuk. De menjetek sehová. Aztán csak ügyesen, csak okosan látlak titeket.
No, itt is vagyunk. Elnézést a sok intermezzóért. Közben jöttek haza. Úgyhogy lementem én is hozzájuk, de folytatjuk is. Szóval, Beautiful Garden volt a Lunának a feltevés, hogy ez lehet a Big Garden, de szerintem csak hátsó kert akar lenni, mint a Back Garden. Na, nézzük. We're going to have to cross the water to get over there. Please be careful. If you slip, you will fall into the stream. Clicking the blue arrow will move you from the current area to an adjacent one. Okay. Van itt 3 gomb. There are 3 red buttons on the panel. You push them, but nothing happened. Do you think they are broken? Maybe you just need to press them in a specific order. Okay, tehát itt gombsorrend van. I think maybe you need to press the buttons in a specific order. Do you think maybe the orders is written down somewhere? Szerintem igen, de próbálkozni lehet. Én el vagyok velük amúgy, itt van egy áson. A steel colored shovel. It's not rusty at all. Maybe keeping it in the shed kept it from rusting. This had to be for digging stuff up. I can't think of any other use for it. There's something next to my foot. Gyémánt fejű bronzkulcs. Úgy van rá valamit a karakter. A small copper key. Probably goes in a keyhole. I mean, what else do you do with a key? Look, Luna. It's Sigma's house. Is that true, Sigma? Is this shed your house? De gonosz vagy. You must be going through a rough time. De izék vagytok. A shed near the waterfall. Wow, they even made a waterfall. Hold on, doesn't it look like there's something built into the rock wall behind the waterfall? Yeah, the walkway goes under it, doesn't it? I wonder what's back there. Ó, tényleg van ott egy ajtó. Hogyha ott is lennének gombok a távolban. Ó, itt van egy pad, egy újabb kulcsán. Metal rod. Let's say if I were like that now, but since I'm a little far from that, I would have asked Alice for her phone number. Az igen. Szóval már elhívtad volna Aniszt egy randira, azt akarod ezzel implikálni? Szia, Hunyip! Az úgy igen. A metal shaft. It has an octagonal hole. It looks kind of like a branch. Okay. Na, mi van még itt, ami érdekes lehet? Ó, hát itt még tovább lehet menni. What a nice stream. It's too bad there aren't any fish. Amúgy én a nice streamre azt mondanám, hogy kacsin, de jól van. Én streamelni. Na, menjünk tovább. A bird's eye view of the garden. It's kind of like a map. What's that on the right? It looks like a box. I think it's a treasure chest. It's connected to the drawing board, see? Aha, innen jöttünk mi be.
Itt a vízesés, itt a shed. Most akkor itt vagyunk. Vannak különböző ládák. A bronzhoz megtaláljuk a kulcsot, én úgy veszem ki. Valamit ásni és ültetni kell talán? Ilyen kertészkedés puzzle? I mean, kertbe vagyunk, szóval gondolom. Na, van paradicsom. Hey, it's a paprika! No, that's a pepper, probably a bell pepper. Paprika is what you call the spice you make from them. Na, ezt megválaszolta volna a kérdés maszaggal korábban. Gyerekek? Komolyan? Oh, why it's split in half? I'm not sure. Wait, is there something in there? Oh yeah, let me take a look. Yellow coin. I didn't think a colored coin would be made of metal. You can get lots of different colored coins by using different alloys. I saw 5 cent coin made from brass once and 10 cent coin made from bronze. I've seen people using metal detector to search for coins on those shows where they hunt for treasure. I guess if coins are metal, that would make sense. Amúgy az ilyen játékzsatonnal küldik nekem, mert whatever. Paprikát nem adott fel? The coin was inside the pepper, right? Maybe there are things in the other vegetables too. Do you think there might be coins in these tomatoes too? Maybe, but there are an awful lot of them and they all look the same. If only we had a way to tell which tomato had a coin in it. Miért nem szedjük le őket, azt megeszünk párat. Cucumber, cucumber. These cucumbers are so long. Do you think there might be a coin in one of them? Maybe we should just go through one by one and buy them? That's not a good idea. There's got to be something we could use to make it easier. Filmdetektorra gondolsz? Mert az itt éppenséggel nincs, de talán szerezhetünk egyet. Nézd, ott van egy mérleg. There's a sky, but we're indoors. I think the ceiling dome is made up of a bunch of hexagonal screens. They're all playing a video that looks like the sky. Then that means it won't ever rain or get stormy or anything, huh? Probably not, although I imagine they have some kind of system in place to water the plants. Sounds pretty boring. I go on a date? Never, I'm not like that. An AI doesn't date. De úgyis nem, hát az AI-nak is kell barátnő. Letöltesz egy programot, érted? Milyen szomorú már. Mondjuk lehet, hogy nem annyira szomorú. Nem tudom meghatározni. I think there's something here, but I can't really tell. Metal detector, nagyon jó. This is... It looks like a tombstone. So the people buried here are Mr. Tufui and Mrs. Agoeris. What? Well, that's what it says. Tufui Agoeris. That's an epitaph. Something that they feel represents them or just a phrase they liked. What does it mean? Beat me. Any ideas? No? Looks like it's Latin, but I don't know what it means either. Do you see this? It looks like here's a keyhole down here near the bottom. You're right. Használtam a kulcsot. Depend on the amount of metal. Large objects can be detected even when they are several meters on the ground. That's amazing, but what about small things like a ring or a screw? Unfortunately, something you can find that sort of thing, even if it's only a few centimeters on the ground. So you need to be pretty close to it for a metal detector to work. Hát igen, mert én a kulcsot akartam csak kiválasztani.
Egyébként le fogjuk fordítani, hogy mit jelent, ami ott van. Tufui ego eris, meaning what am I? It's a memento mori. In English it says I was you, you will be me. A longer version means what you are, I was. What I am now, you will be. Ez a tufui ego eris. Ilyen szép. Basically, it means that the speaker is the one in the grave telling the living that they were once alive like them, and the living will be dead like they are now. Ilyen biztató. I am what you will be. Oké, hát akkor nyissuk ki ezt a síkövet. Let's see if the key I got works. Nope, no luck. I don't think this key is for this keyhole. Well, I tried. 12 valami. Looks like there's some sort of tile mosaic on the bottom of the pond. A lion. Yeah, a lion. Looks like a lion. Oh, alright. Milyen szépek ezek a virágok. A white flower with green leaves. It's a skunk cabbage. The white flower part is actually a leaf. Aha. Azt nem az ásót és ássam ki. You're going to dig out the skunk cabbage? Poor thing. It's never done anything to you. Don't worry, I'll replant it when we're done. A box with gold lids. Box with a gold lid, huh? Snazzy. Isn't opening though. Okay. Oh, hopika. Metal scale. There's a plate on each side. On the right plate, it's a gold key. And left plate, small knife. Piece of metal. Oké, van nekünk egy karunk, illetve tudjuk őt kombinálni a aranykulccsal. Torn scrap of paper. There's nothing in the drawer anymore. És a padon van valamivel a szemmel? Nem. És a felnál van esetleg valami? Cabbage-nél nincs semmi. Őt már néztük, őbbel a kulcs nem jó. Hát nézzük meg akkor a zöldségeket a fémdetektorral. Bár ilyet se hittem volna, hogy streames karrierem azt csinálok, hogy zöldségeket világítok át fémdetektorral, de hajrá, keresünk pénzt. Oh, the metal detector seems to be responding to this tomato. Alright, grab it. Okay. Did it reach to any of the others? No, just this one. Here you go. Freshly picked tomato. Hát akkor gyerekek, hegyünk paradicsomot, jó étvágyat kívánok! Van egy red coinunk. A reddish coin I found in a tomato. Oh look, the metal detector is reaching to this one. Okay, can you read that one then? Right,
Did any of the others cause any reaction? No, just this one. Here you go. Freshly picked cucumber. Gyertek, csináljunk salátát. Paradicsom után jön a kígyó borka. Green coin. A greenish coin I found in a cucumber. És akkor ássunk, gyerekek. Aren't the coins made of metal? You've got the perfect way to find them then, don't you? Really? Nem az volt a lényeg, hogy ásni is kell valahol, de jó, akkor fémdetektort is használok. This one's reaching to this onion. Alright, let's dig it up. Tényleg fel kell ásni a hagymát is. This was the only one that got a reaction, right? The metal detector went off when I waved it over this onion. That must mean there's metal in there. Jó van, tudod mit jelent ez? Chop chop. White coin. White coin I found in an onion. Okay. Oh. It's just a flower pot. There's nothing special about it at all. Wait. Don't people usually hide their house keys under a flower pot or in the mailbox? They do? Just trust me. I'm sure there's something under there. Yes, you are right. Találtunk még ezüst kulcsot. Magát a potot át tudom világítani? Nálam van még a detektor? Már nincs. És amúgy ez jó hülyeség lesz, de ássak bele a növénybe? Nem. Jó. Akkor nem is a fán van valami? A large Japanese Zelkova tree. What is that? Maybe I should go take a closer look. There's something here I need to get closer. Alright then, let's try digging here. Aha, meg vagy. Gyere csak. Torn scrap of paper. És ott a gomba. Then so red spotted mushroom growing in the shadows of this tree. Igen, és itt a barátunk az ásó, amivel kiássuk. I think I'll try digging here. Double torn scrap of paper. Torn note. Paper with dots. This piece of paper has 7 red dots on it and an arrow running down the left edge. Maybe we're supposed to read this with the direction of the arrow. It looks like the dots are all either in the middle, on the left or on the right. És az ilyen potenciális nyomokat jelent? Van itt amúgy valami a fán, nem nincs. Várj, ezek széfek? Itt egy széf, meg itt is van valami. There's a circular indentation on this panel. And there are 2 fan-shaped holes inside it. Look carefully. Those fans are connected. This looks like a butterfly. Bocsika, biztosban hallatszódott.
This is a safe, right? Looks like one at least. There was a safe that looked like this in the crew quarters too. Let's see if we can get it open. Ugyanezek a szimbólumok vannak itt is, de ehhez még nincs megoldásunk. Hát ha lesz hozzá clue, akkor foglalkozunk vele. This is probably the lock for this door. It's got a keyhole and everything. This is probably the exit. It's locked, of course. We said to man in that door we came in through. No point going back. The stream that flows through the garden. Akkor menjünk tovább. Aren't you guys tired? Why don't we just rest on this bench for a while? The water from the waterfall splashes all over it though. If we sit here, won't our butts get wet? No. I've been made. Leveszéltek róla. Na, amúgy itt kell megnyomni. Szerintem nincs ehhez konkrét tervünk még. De ezeket éjjel-nappal nyomogathatnám. The stream that flows through. Ugyanezt mondja. Itt is. We can go through it. Igen. Mindjárt megnézzük a mérleget, szerintem ilyen mérlegjáték lesz amúgy a coinokkal. You already gathered all the boxes on the map, right? Yeah, this just shows where they are, so I don't think we have any further use for it. Ja, de kár, hogy nem lehet mögé nézni. Akkor ugorjunk a mérlegre. Looks like there's just enough room for two on this bench. Why are you looking at me? Oh, no reason. There's a tiny mosaic of a lion at the bottom of the pond. This is a balance scale. You can use it to weight things. It can actually things that look similar have different weights. Like those 4 coins, for instance. Drag the coins to place them on the plate. You can press the check button on the scale to compare the weights of the coins placed on it. Once you finish weighting them, you press the reset button. Ez ilyen kurva nehéz. Talán ez elég nehéznek tűnik. Egyenként megnézem őket. Jó, hát ennek semmi értelme, mondjuk akkor nézzük meg az aranyat az ezüsthöz képest. Az arany az nehezebb. Zöld a vöröshöz képest nehezebb. Oh! What? They just flew everywhere. Do you think it's broken? Let's see. Oh, I get it. If you use the scale more than 5 times, it triggers this spring which makes the whole thing shake. It will do the same thing if you stop using it before you reached 5 times. Alright, we need to pick up all the coins. Well, now I got the coins. Egy ilyen balancing act. Amúgy. Megjegyzem, hogy az arany az nehezebb az ezüsttől. És
a zöld nehezebb a vöröstől. Na de az arany és a zöld. A zöld az nehezebb. Megint kilöki az érméket. They went everywhere again. I guess we can just take our time here. I'll give you 2 more tries to try and figure out a way. If you can manage it, we're going to have to take over. She's right. If you keep this up, the scare might break. If you start the scare game again after playing it twice, the difficulty will automatically change to easy, ahogy ráadásul hardon játszottam? Jó. Now I got the coins. There are the coins. Na? Nincsenek balanszban, mert most balanszban van a mérleg, just saying. Nem ez lett volna a terv? Vagy csak az egyik felére szabad pakolni, mert akkor eléggé bajba vagyunk. Sikerült megcsinálnom, hogy balanszva legyen a két nyelv, és nem fogadta el. Nézzük csak. Nem azt kell neki. Igen, most minden létező lehetőséget végigpróbálok amúgy. Nagyon szomorú. Egyébként még, hogyha kétszer próbálkozok, akkor átveszi az irányítást a AI, vagy hát a játék. De azt mondom, hogy az se probléma, mert egyébként előre fogunk tudni haladni. Na nézzük. We have already figured out the weights of the coins. You can leave the scale alone now. Oh, they take over. And now I got the coins. Nem, még én vagyok, jó. Check button on the scale to compare the weights of the coins placed on it. Once you finish weighting them, press the reset. Nagyszerű. Csak mérlegelni kell őket, vagy? Azt hittem az ilyen balancing act lesz. Hogy... Köszi! Nagyon drága vagy. Viszom is. Mert ha csak... Annyi lett volna a lényeg, hogy te mérd le az érméknek a súlyát, hogy aztán úgy helyezd el őket, hogy a mérlegnek a két tányérját gyakorlatilag kibalanszolod, kiegyensúlyozod, akkor teljesen logikus lett volna a puzzle, de itt el csak mérek, mint a piacon. Nem mint a bajom lenne vele, vagy zavarna, csak olyan... olyan furi. Egyébként nem rossz puzzle, csak mivel egyelőre nem látom az értelmét, ezért nekem konkrétan nonsense. De, és ha valaminek látom az értelmét, akkor már kicsit kevésbé vagyok úgy, hogy fú, de fura meg elutasítom, hogy ha nem. Boldogabb talán. Amúgy valahol arra is játszom, hogy az AI akkor vegy el.
És mutassa meg, hogy ő szerintem mi lett volna a jó megoldás. Vagy ha ilyet is lehet. De ezt még párszor hallani fogjátok. Stop messing around. Did you finish weighting the coins? Next time we'll look at it with you. We have played the scale minigame 4 times. If you try it one more time, the difficulty will automatically change to easy. Jó. And akkor mennék. I'm sorry, Sigma, but we can't afford you to let keep going like this. Don't worry, it happens to a lot of men. We'll back you up. The puzzle is not bad, it's just unsolvable. I solved a 9x9, 10x10 and 16x16 Sudoku in 4 hours on Monday. Uff. Egyébként szerintem is megoldhatatlan. Erre szerintem tényleg igazad van, és szerintem nincs megoldás, aztán nem tudja. Azért jól elszudokusztál. Meg nem is tudtam, hogy szereted. De akkor inkább az ilyen szám puzzle-öket részesíted előnybe. Meg nem tudom, Japánban is vannak amúgy keresztrejtvények, ami mondjuk egy pointot, hogyha megfejted. The difficulty level has been changed to easy. Drag the coins to place them on the plate. You can press the track. Once you finish weighting them, press the reset. Jó, egy arany, egy zöld check. A zöld nehezebb. Egy arany, egy ezüst, az arany nehezebb check. Egy arany, egy vörös, az arany nehezebb check. A zöld ezzel összemérve, a zöld nehezebb, ezzel összemérve, a zöld nehezebb, ezzel failed. Na, vegyétek már át! So we need to use this scale to compare the weights of the coins, right? Yeah, or at least I noticed that when we put the yellow and white coins on the left and the red and green coins on the right, they weighted the same. So then we compare the red and green coins. We put the red one on the left and the green coin on the right. The green one turned out to be heavier. Then we compare the yellow and the white coins. The yellow one went on the left and the white one left on the right. It turned out the yellow one was heavier. Finally, we compared the red coin with the white coin. We figured out that the white coin was heavier. Does it all make sense? Can you figure it out now? Igen, de fel is írom szerintem, úgyhogy már csak egy torkánken. És az itt vanségével van kell. Sőt, nem is, hogy hol vannak a tollak. No. Akkor tudjátok, ezt hogy fogjuk csinálni? A rész megoldással, papírral és tollal. Leginkább. Ó, és hát persze jegyzetpapírral. Szóval, compare the Lincoln's Hall. Szóval ez úgy néz ki, Sudoku, it's my favorite pastime after making manga and playing music. Jaj, te még mangát is rajzolsz, az szép. Meg a zenét csinálsz. Nagyon, vagy hangszerrel játszol, az rossz. Szóval azt fogom felírni, hogy left and right. Balansz akkor van, amikor a sárga és fehér a bal oldalon van, a vörös és a zöld érme pedig a jobb oldalon.
Amikor az első variánsnál a vörös, vagy hát igazából piros és zöld korongokat hasonlítottak össze, vagy érméket, akkor arra jutottak, hogy a zöld az nehezebb, mint a piros. Aztán megnézték a sárga és a fehér érméket, amik közül a sárga a nehezebb, legvégül a vöröst hasonlították össze a fehérrel, ahol a fehér az na, szóval a piros érmétől a fehér az heavybb. Az elég oké. Does that all make sense? Can you figure it out now? Yes, I can. Well, let me go pick up the scattered coins. I got the coins. Here's nothing in the drawer. Jó. Ready coins. Na, mi lenne, ha leutánoznánk azt, amit ők csináltak? Ugye ez valóban egyenlő. Aztán a vörös ment ide, a zöld ment ide. Yes. Eddig ez is yes. Vörös, fehér, yes. És akkor már csak két lehetőség maradt, ugye? Melyik két lehetőség nem volt még? Volt a vörös és a zöld. Most van a piros és a zöld. Aztán van a sárga és a zöld. Nem, a sárga és a fehér. Van a piros és a fehér. Akkor mi a helyzet a sárgával és a fehérrel? Úgy van, hogyha a sárgát és a fehéret rakod fel, akkor a sárga az nehezebb, mint a fehér. És azt mondja nekem, hogy fél. Ez szép hangú volt. Let me explain. You're an idiot! Alice and I compared each of the coins to see which one were lighter, since the yellow and white coins balance out red coins. The white weighted less than the yellow and the red weighted less than the green. So then we compared the white and red. Ultimately, the red was lighter. So if the yellow and white coins weigh the same and the red and green coins and the red coin is lighter than the white one, the only way that makes sense if the green coin is heavier than the yellow one. So that would give us red. Azt mondja, hogy red, white és
yellow, green, right? And since white is lighter than yellow, if you alter them by weight, you get red, white, yellow, green. Ezekkel az érmékekkel kezd, I see. Just let me go big the coins. Gyerekek, szerintem én érzem a hallatot. Drag the coins to place them on the plate. Press the check button on the scale to compare the weight of the coins placed on it. Once you finished, press the reset. Még egyszer megpróbáljuk ezt a puzzle-t. Ha most se sikerül, akkor a mai napra vége a streamnek. De meglátjuk. Amúgy igaza van, mert például nem láttam még az zöldet a sárgával összehasonlítva, és abban úgy zöld, az heavy. Ez lenne szerintem az 5. lehetőség. De van egy ilyen érzésem, hogy elrongoltam megint. Szintén azért, mert nem áll össze. Meg szerintem az, hogy már 3 órája toljuk. Most ugye lépek ki, hogy előről kezdjük. Összeteljük, és sorban mérjük őket. És hogyha nem sikerül 5-ször egymás után mérni őket és féldre fut, akkor lesz az, hogy búcsú. Én úgy érzem, hogy 5 lehetőségünk van. Na. Először a pirosat összehasonlítjuk az oldal, ahogy ők is tették. Azt követjük, amit a lányok elmondtak. A sárgát hasonlítjuk utána össze a fehérrel, ahol tény, hogy a sárga az nehezebb. Utána a pirosat mérlegeljük ki a fehérrel, ahol a fehér nehezebb. Ezután a sárgát mérlegeljük a fehérrel, ahol valóban a sárga nehezebb, mint a fehér érne. Give up! Give up! Give up, tudod. És végül a sárgát elkúrtam. Ja, jó, le tudom még venni. A zöldet levesszük, hogy letesszük a mérlegre, meg a sárgát, ahol a zöld az többet nyom, és azt mondja, hogy failed. Hát, gyerekek, ez egy csodás nap volt. We already waited the coins, what are you doing? I'm crying. What am I doing? Nem tudjátok mit? Csak azért is. Utána nézünk. Ennek a puzzle-nek.
Azt mondja, hogy csak egyesével mérle, nem? Még nem veszítettek. Na jó van, hagyjál már. Félzámbó Jimmy számmal. Na. Amúgy igen, de vonjuk. No backseating. De úgy igen azt mondja, hogy szó rendben. Megpróbálhatom egyesével is feltenni. A piros a legnehezebb. Utána mondja a fehéret. Utána a sárgát. Utána a zöldet. És még mindig van üresbe egy lehetőségem, amire ha rápakolok bármit, akkor azt mondja, hogy failed. De rárakjuk akkor a pirosat, a fehéret, a sárgát, meg a zöldet, mert elég ilyen sorrendben követték egymást, hogy lányok elmondták. És aztán megkapom, hogy failed. No várjál. Egyébként megmondták a sorrendet is, de... Sorban megyek a 4 élmény. 5 próbálkozási lehetőségem van. Hogyha legutolsónak valami banális fasságot rakok be, akkor leszatelődik a progress. Én se értem teljesen. És a vicc ennek, hogy ráadásul könnyű módban vagyunk. Nem lehet, hogy csak itt hagyjuk a puzzle-t és megpróbálunk hátra menni a waterfallhoz. Nézzük csak meg. How would we do that? This isn't a natural waterfall, I'm sure there's a way to adjust the flow. You got a point, let's have a look around. Ja, hát hülye vagyok, hát van amúgy egy levelünk is. Nem tudjuk ezt a kart csak tolni a panelra, amúgy. Gondolom nem. Something hidden behind a waterfall. Can probably have a look at it. Egyébként igen, jó próbálkozás volt a kar. De nem tudom, hogy hol kell használni. Na jó. Akkor én azt mondanám. Egyelőre itt mentünk. Aztán úgyis fogjuk még látni egymást. Hát én nagyon szépen köszönöm, hogy elkísértetek ebbe a hátsó kertbe.
Köszönöm még egyszer azt, hogy benéztetek, azt, hogy leköltetek, a csilt és a gift szabot is szeretném megköszönni még egyszer Púnak. Nagyon rendes volt tőled. Meg örülök, hogy benéztél te is. Ezzel még tőletek már elköszönni. Nagyon befáradtam. Aztán találkozunk legközelebb, kövessétek figyelemmel hozzá az ütemtervet. Még talán annyit el tudok mondani, hogy közeljövőben ugye Okamival lesztek. Méghozzá holnap este 8-tól a Majom király fogja a kontrollt folytatni. Úgyhogy sok szép pillanatot, jó szórakozást előre is. Rész voltam. Sziasztok!